Sziasztok! Hogyha a kettes csoportot választottad, vagyis őt, az ametisztet, akkor ez a te kirakásod. Aki csak úgy rátalált erre, annak elmondom, hogy arra keressük a választ, hogy mi a kapcsolat jelenlegi helyzete, és lesz-e benne változás, és ha igen, milyen változás. 3 választási lehetőség volt, és ez a kettes pakli. És akkor lássuk is, hogy mi a kapcsolat jelenlegi helyzete. Mi a kapcsolat jelenlegi helyzete? 2 önként jelentkező jött, azt itt kínhagyom, mert szerintem összhangban van az eddig kirakottakkal, ugyanis hát ez a kapcsolat, ez ezer sebből vérzik, és úgy tűnik, hogy itt van ebben a kapcsolatban harmadik személy is, és van hazugság, minden van, ami nem jól működik, és ez már elég régóta fennállhat. Mert hogy ami kijött pluszba 2 lap, az nem más, mint a kevés pénz és az állandóság. Tehát ez a kapcsolat már egy régebb óta meglévő kapcsolat, amiben nagyon sok a hazugság. És azt hiszem, hogy egy döntési helyzetben van ez a kapcsolat jelenleg, de rákérdezünk, hogy mire vonatkozik itt a betegség, tehát mi az, ami megbetegedett ebben a kapcsolatban, mi nem működik rendben, mi okozott veszteséget, szerelem, igen. Hát igen, ahogy gondoltam, tehát hogy itt a kapcsolatban kvázi hirtelen eltűnt belőle a szerelem, csak a szomorúság maradt, és emiatt mutatja azt ez a kapcsolat, hogy meg van betegedve. Lássuk, mit jelent itt a bíró. Mire vonatkozik itt a bíró, mit jelent a bíró itt ebben most? Bíró mit jelent? Hát egy döntéshelyzet, egyértelműen egy döntéshelyzetet jelent, egy idősebb nővel kapcsolatosan, akire hát úgy gondolom, hogy a kapcsolat férfi tagja nagyon sokat gondol, nagyon szerencsésnek érzi magát, hogy ismerheti ezt a nőt, akit itt özvegyasszonyként mutat a kártya, és egy döntéshelyzetet mutat. És mit jelent itt a lelkész? Mire vonatkozik itt a lelkész? Itt a lelkész ugye kijött rá az örömlapja, a házlapja, az ellenség és a házasság, az előbb a bíróra kijött az özvegyasszony, a gondolat, a szerencse, és előtte a betegségre pedig az utazás, a veszteség, a szerelem és a szomorúság lapja jött ki. És itt a lelkészre kérdeztünk rá, hogy mit is jelent itt a lelkész. Én azt gondolom, hogy itt arra próbál rámutatni a lap, hogy az otthonban
valamelyiküknek az otthonában, ez most még így nem derült ki, bár ugye a férfi jött ki, mint jelölő. Szerintem a férfinál lehetséges ilyen, hogy az otthonában nincsen mély lelki élet az ő részéről biztosan, ilyen felszínes, tehát csak úgy mutatja, mintha ő ott jelen lenne, és úgy éli meg az otthonában lévő kapcsolatot, ami lehet párkapcsolat, de lehet szülői kapcsolat is, egy régebb óta meglévő, tehát egy hosszú távú kapcsolat, hogy azok az ő ellenségei, tehát, hogy őt ott nem támogatják, ő neki ott nincs semmi jó. Elvágyódás az egyértelműen megmutatkozik nekem. Jó, megnézzük, hogy ezen a szomorú helyzeten lesz-e változás, változik-e valami ezen a helyzeten a következő 1-2 hétben? Lesz-e itt valamilyen változás? Lesz-e itt valamilyen változás ebben a kapcsolatban? Mert ez most jelenleg nagyon tényleg úgy mutat, ahogy mutatta, beteges, vannak benne hazugságok is, lehet, hogy úgy gondolom, hogy a kapcsolat két tagja sem teljesen őszinte egymással, de mindenképpen egy döntéshelyzet előtt áll ez a kapcsolat, és dönteni kellene, és leginkább ezt a férfi érzékeli, hogy ő egy döntési, vagy érzi úgy, hogy ő egy döntési helyzetben van. Jó, lássuk akkor, hogy a következő 1-2 hétben lesz-e változás ebben a kapcsolatban, lesz-e valamilyen fordulatváltozás? Lesz-e valamilyen változás ebben a kapcsolatban? Akik a 2-es paklit választották, lesz-e valamilyen változás? Utolsónak megint kijött a találkozás, az előbb is rá akartam kérdezni, hogy mi ez a találkozás, tehát akkor most itt mindenképpen szeretné, hogy beszéljünk erről a találkozásról. Amit látok, hogy ugye kijött az ellenség, a szomorúság, a pénz, a hűség és a látogatás. Abból a szempontból nagyon nagy változás nem lesz, hogy itt megmarad a nagyon mély szomorúság. Nagyon nagy szomorúság, de nézzük meg, hogy az ellenség, hát ha eltűnik, tehát hogy nézzük meg, hogy mi lesz itt az ellenséggel, mit várhatunk mi az ellenségtől ebben a 1-2 hétben. Mit várhatunk? Hát kijött rá az üzenet, az örvendezés, a féltékenység és a lelkész, amiről én azt gondolom, hogy mindjárt rákérdezek, hogy kivel fog ez az ellenség, ki körül van, a férfi vagy a nő körül van, ki körül van itt az ellenség, ki az? Hát magának a kapcsolatnak az ellensége ez. És megjelenik itt a felszínes beszélgetés, a mély lelki szerelemről. De ki fog beszélni? Ki fog beszélni? Rákérdezek még egyszer, hát ha kapunk választ. Ki fog beszélni? Nem kaptuk meg a választ, hogy ki fog beszélni. Valószínűleg az, aki
Tehát a kapcsolatnak az ellensége, ő fogja szóvá tenni ezt a mély lelki kapcsolódást valamilyen környezetben, ami valahogy mégis átsugárzik erre a kapcsolatra is, mert valahogy kitudódik, vagy megtudja az egyik, vagy a másik, vagy mindkét fél ezt a beszélgetést, bár felszínesnek indul, de tele lesz féltékenységgel, és ez nagy hatással fog lenni. Ez okoz majd ilyen nagy szomorúságot a kapcsolatban. Lehet, hogy nem csak egy egyszerű beszélgetés lesz, mert ugye itt kijött a bíró, a vágy és a veszteség is arra a kérdésre, hogy kire vonatkozik itt ki ez a beszélgetés, és elképzelhető, hogy döntés helyzetet fog felajánlani a beszélgetés során az, aki ezt a beszélgetést kezdeményezi és lefolytatja, és azért lesz itt ez a nagy szomorúság utána. Jó, megnézzük, hogy mi az a hűség itt. Nem, előtte a találkozásra kérdezünk rá. A találkozás, mit jelent itt a találkozás? Mit jelent a találkozás? Kijött rá a remény, az állandóság, a halál, a hamisság és a gondolat. És én ebből azt gondolom, hogy megvan a remény arra, hogy a következő 1-2 hétben ebben a kapcsolatban a kapcsolat nő és férfi tagja, vagy hát a 2 tagja találkozzon, de a remény az nagyon mélyen megvan. És az előbb kijött, hogy vannak itt hamisságok, vannak itt turpiságok ebben a kapcsolatban, és azt mutatják a lapok, hogy nagyon sok gondolatot követően elképzelhető, hogy azért ezen a téren változás fog bekövetkezni, és tisztulni fognak itt a dolgok. És a hamisságnak egy része valószínűsíthetően megváltozik, és közelebb lesz már az igazsághoz, az őszinteséghez. Legalábbis a lapok ezt mutatják, hogy őszinteség irányába indulnak el a változások. A hűséget még megkérdezem, az előbb meg akartam kérdezni, hogy mit jelent itt a hűség, ki hűséges, ki ez, mit jelent itt a hűség, kitartás. Itt kijött a bosszúság, a gyermek, a szerencsétlenség és az utazás, és úgy tűnik én nekem, ebből az jön, hogy ez a kitartás, az, hogy találkozni kellene, vagy a kapcsolattól felé megnyilvánuló kitartás, hűség, az elég sok bosszúságot okoz. Mint az előbb is mondtam, ha van gyermek ebben a kapcsolatban, tehát hogy van valaki, aki gyerekként részt vesz valamelyik fél részéről, akkor vele ez elég sok konfliktust, helyzetet teremthet, és elég szerencsétlen változásokat is produkálhat. Itt most például olyanról gondolok, hogy a gyermeknek mondjuk nem tetszik ez a kapcsolódás,
még akkor sem, ha mondjuk már elváltak a szülei, de nem akarja, hogy például az apa vagy anya egy új kapcsolattal legyen, és akkor állandóan behisztizik, hogy miért mész hozzá, és akkor így mondja a dolgokat. És ez például ilyet is jelenthet, hogy ez a hűségesen kitartunk emellett a kapcsolat mellett, ez ilyen dolgot is kiválthat a gyermekből. Ez a pakli, ez nem volt olyan nagyon szép. Ez nagyon nehéz. Nem is gondolom, hogy akik benne vannak felek, azok nagyon sok örömet élnek meg, viszont azt látom, hogy van kitartásuk. És ez azt jelenti számomra, hogy nagyon mély itt azért, vannak mély érzések, mert különben miért tartanának ki ennyire egymás mellett? Hát én remélem, hogy mindenki számára nagyon jól alakulnak a dolgok. Köszönöm, hogy itt voltál, megnézted. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!